Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ez egy újabb kicsomagolós videó lesz, melyben az Amoeba Ares AM014 fog kicsomagolni. Ez egy Honey Badger replika. A fegyverből kettő fajtát lehet kapni, és két színben árulják. Egy hosszú hangtompítós, rövid előagyas, és egy rövid hangtompítós, hosszú előagyas változatot lehet kapni. Lássunk is neki. A fegyvert igen fejre rendeltük. A mérések szerint 400 FPS körüli. Itt van a lapon is. Egy kis használatútmutatót adnak hozzá. Adnak hozzá egy különleges tárat. Különös Amoeba tárat. Nagyon jól néz ki. Jó masszív, elég erős anyagból van. Ehhez éppen egy high cap tárat adtak. Kis tárkioldója is van. Ki lehet nyitni. És lőszerimitációs. Adnak hozzá rászerelhető raypaneleket, 3 darab rászerelhető raypanelt, egy tisztítópálcát, és magát a fegyvert. A fegyver egy üvegszálas műanyagból készült, elég masszív ahhoz képest. A túls elég különleges, a túlsban megy az aksi, elég kis hely van, ez kicsit leszűkíti a kört az aksik berakhatóságánál. Az aksit úgy így lehet lerakni, itt van két oldalon egy gomb, lenyomod, és nyomva tartod, kihúzod, azt a fedőt leszeded, és hozzá is férsz az aksi helyéhez. Nekem 2 olyan aksi van, ami belefér, 2 ilyen kicsi. Ezek tökéletesen beleférnek, és nagyon jól meghajtják a fegyvert. De viszont már egy ilyen 1.8-as aksi, egy ilyen nagyobb hosszúkás tégla aksi már nem fér bele a hossza miatt. Ez így már kilógna. A másik 2 viszont tökéletesen belefér. A fegyver markolata jó vékony, nagyon kényelmes megfogni. A váltámasz miatt jól be lehet támasztani a fegyvert. A fegyvernek a irányzékai nagyon rossz minőségűek. Nagyon rosszul van megoldva, azt nem tudom, hogy miért nem tudtak rárakni egy normális fémet. Az elősőnél nem is lenne olyan nagyon nagy baj, de a hátsónál még a 2 irányzék változatot se lehet állítgatni. A fegyver előadja fémből van, a hangtompító szintén fém, a test pedig, ahogy mondtam, üvegszálas polimer műanyag. A hopkamra jó minőségű a hop és társás hopállító van benne, beállító van benne.
A tárkioldója egy elég jól megoldott nagy tárkioldó, is sokkal könnyebb eltalálni, lenyomni, és ez is egy elég jó kis megoldás a fegyverem. A fegyverben alapból presscső van, és már próbáltam egy játékon ilyen fegyvert, nagyon-nagyon pontos, nagyon tetszett nekem. És gyárilag föl van készítve a lipóra. Lefordítva lipóval rögtön lehet használni. És fetezve is van. A másik fegyver, ami szintén nagyon hasonló ehhez, ezt már más játékon is használtam, ugyanaz a fegyver, csak más színben, kicsit fel van szerelve már. Szerintem tökéletesen működött, amikor játszottam vele. Ezzel a markolata nagyon kényelmes, a dot is nagyon jó volt vele. Színbe igazából ez is tetszik, a másik is tetszik, nekem szerintem mindkettő nagyon jól néz ki. Ízlés szerint lehet választani, szerintem mindkettő jó. A fegyver a Gunfire-ön 300 euró körül kapható általában. Köszönöm, hogy megnéztetek ezt a videót, ennyi lett volna, sziasztok!